Gopi Prema Bra Gurave Kaliya Chila Gopi Prema Gora Bhaviya Radhara Vara Ebe Hoila Gora Not yet. Bhaviya Radhara, go back. Vara Ebe Hoila Gora. Thank you. Now I'll do it. Chala chala Aruna Noyana Anuragi Chala chala Aruna Noyana Anuragi Napaya Bave Ora Haila Vairagi Napaya Bave Ora Haila Vairagi Sanyasi Vairagi Hoya Brahme Deshe Deshe Sanyasi Sanyasi Vairagi Hoya Brahme Deshe Deshe Tabuna Pahila Radha Premira Udeshe Tabuna Tabuna Pahila Radha Premira Udeshe Tabuna Mera Udeshi Govinda Dashiya Koya Kishori Kishora. Leave it where it's at. It's okay. Don't change it. Govinda Dashiya Koya Kishori Kishora Shia Koya Kishori Kishora Swarupa Mera Shani Bolo Swarupa Mera Shani Swarupa Mera Shani Swarupa Mera Shani Swarupa Mera Shani Shira Shebora Shira Shebora Rashego
Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Rama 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 Hare Hare Bolo bolo Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Rama Hare Hare Gopremanandi Hari Hari Bom Srila Prabhupada ki Shri Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur Prabhupada ki Shri Prem Data Nityananda Prabhu ki Shri Prem Purushottam Sachinandana Gaura Hari ki Bolo Giriraj Maharaj ki Shri Shri Dhanitai Vijay Gauranga Ju ki Shri Shri Radhasham Sundar Ju ki Sankirtan Yagya ki Brihadanga Bhukti Solution ki ISKCON Budapest ki God Premanandi Hari Hari Bol Samaveda Bhakta Vinda ki All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Shri Guru and Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. Gauragraganya Gana Gotra Goloruharam Gauranga Gudatama Gopyada Kolpa Briksham Gopala Gada Ratidam Yati Singha Gora Govinda Deshikavaram Satatam Namami He Dina Bando Kadadaika Sindo Kuru Prasadam Mahimanda Mudhe Lakshaparadhe Bahupapagadhe Tutpada Padme Stumatishta Krishne Uttama Adama Kichuna Bachila Jachia Dileka Kola
Kahe Premananda Hemona Gauranga Hridoya Dariya Bola Vaja Gauranga Kaha Gauranga Laha Gaurangera Namare Jai Jana Gauranga Bhaje Se Hoya Mara Pranare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Yasyaiva Padambuja Bhakti Labhya, Prema Vidana Padama Pumata, Tasmai Jagan Mangala Mangalaya. Chaitanya Chandraya Namo Namaste. Chaitanya Chandraya Namo Namaste. Chaitanya Chandraya Namo Namaste. Madhavirapi Gopala Sri Kuryat Kripaya Jadi Tadaiva Sambhaya Pitva Rishi Ustat Priya Janaha Shri Krishna Krishna Chaitanya Sasanatana Rupaka Gopala Raghunatha Brajabala Bapahima Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare. Would you bring me a cushion, please? Thank you. So we're going to have 4 sessions, which are a brief introduction to a book called Embankment of Separation. 4 részből álló előadássorozatot fogunk tartani, ami egy nagyon rövid ismerkedés, betekintés lesz az Elkülönülés partja című könyvbe. This is a book which was compiled from a collection of lectures of our revered spiritual master, Sri Srimad Gauragovinda Swami Maharaj. Ez egy olyan könyv, amit a mélyen tisztelt lelki tanítómesterünk, Sri Srimad Gauragovinda Maharaj előadásaiból állítottunk össze. The purpose of the book is to understand something about Sri Chaitanya Mahaprabhu. A könyv célja, hogy valamit megértsünk Sri Chaitanya Mahaprabhuról. And his esoteric connection with Lord Jagannath and Jagannath Puri. És Mahaprabhu ezoterikus kapcsolatáról Jagannattal és Jagannath Purival. And as he explained, there's a prema dhara. Dhara means a river. There's a river of prema in Vrindavan. Ahogy a Gurudevánk magyarázta, van egy préma dhara, egy folyó Vrindavanában. Every dhara, every river has 2 embankments, or tata. Tata means embankment. És minden folyónak 2 partja van, tata. 2 There's tatája. a Sambhog Tata, the embankment of union, and Vipralamba Tata, or the embankment of separation. Az egyik part az a Sambhog Tata, az a találkozás partja, a másik pedig a Vipralamba Tata, az elkülönülés partja. In this book, he's giving us a glimpse into the embankment of separation. Ebben a könyvben az elkülönülés partjába ad egy kis betekintést. And this, we're going to just very quickly give an introduction to this book. Igazából csak egy kis bevezetést fogunk most itt ehhez a könyvhöz adni. Previously took us over 1 year. Amikor előző alkalommal mentünk végig ezen a könyven, akkor több mint 1 évig tartott előadásokat róla hetente. So we're not going to exactly just repeat everything from the book.
Nem megyünk végig az egész könyvön, és ismétlünk el belőle mindent. There wouldn't be much point in you reading the book then. Mert akkor miért olvasnátok el utána? But what we'd like to do is take the book and sometimes repeat things from it and sometimes use it like a sign which points in a certain direction. Hanem fogjuk a könyvet, és néha megismétlünk belőle dolgokat, néha pedig ilyen útmutatóként fogjuk használni, hogy egy bizonyos irányba induljunk a könyv útmutatása alapján. I chose a song which very few devotees know. It's a little bit of a rare song to introduce this topic. Egy bhajant választottam ahhoz, hogy bemutassuk, hogy elkezdjük ezt a témát. Egy olyan bhajant, amit nagyon kevesen ismernek. This is a song by one of the greatest, most famous poets in Gaudiya Vaishnavism. Ez egy bhajan, amit az egyik leghíresebb költő írt a Gaudiya Vaishnavizmusban. His name is Govinda Das Kaviraj. Govinda Das Kaviraj. You are familiar with him a little bit, I think. Ismeritek szerintem. He's the author of the famous song we often sing, Bhajahu Remana Sri Nanda Nandana. Ez a Bhajahu Remana bhajannak a szerzője is ő. I'd like to just say a few words about him and then say something about the song. I was going to do that before we began. Egy pár szót szeretnék mondani róla, és aztán a bhajanról. But I'm handicapped in terms of Hungarian language and I can't translate myself. Amit előtte is gondoltam, hogy el lehetne mondani, de kicsit nem tudok magyarul. So there was one associate of Sri Chaitanya Mahaprabhu, his name was Chiranjeev Sen. Van egy társa a Sri Chaitanya Mahaprabhunak, akinek Chiranjeev Sen a neve. Two sons who became great devotees. One is Ramachandra Kaviraj, and the other was Govinda Das Kaviraj. Two brothers. Két fiúk volt, aki is csodálatos vaisnava lett, Ramachandra Kaviraj és Govinda Das Kaviraj. Ramachandra Kaviraj grew up as a Gaudiya Vaishnav. Ramachandra Kaviraj vaisnavaként nőtt fel tehát. And Govinda Das Kaviraj, he also understood the superiority of Krishna bhajan, but he heard it from his mother. Govinda Das Kaviraj is megértette a Krishna bhajan felsőbbrendű helyzetét, erről hallott az édesanyjáról. But Govinda Das was raised by his uncle, who was a Shakta, worshipper of Kali. De őt a nagybátyja nevelte, aki Shakta volt, vagyis Kalit imádta. Kalit. And he wasn't so interested, so serious about Krishna bhajan. És így nem volt olyan komoly a Krishna bhajant illetően. So at one point, Govinda Das became very, very sick, and the doctors said it looks like he's going to die. Egy alkalommal Govinda Das Kaviraj nagyon lebetegedett, és úgy tűnt, hogy a doktor mondta, hogy el fogja hagyni a testét, úgy tűnik. So he went to his elder brother, Ramachandra Kaviraj, and he told him, I'm so sick, the doctors say I'm going to die. Please bless me, take me to your guru, Srinivasacharya. És Govinda elment a testfivéréhez, Ramachandra Kavirajhoz, és mondta, hogy hát a doktor azt mondja, hogy meg fogok halni, légy szíves, áldjál meg, vigyél el a gurudhoz, Srinivasacharyahoz. So Ramachandra Kaviraj took his younger brother to the lotus feet of his Gurudev, Srinivasacharya. Ramachandra Kaviraj tehát elvitte az öccsét Srinivasacharyahoz, a lelki tanítómesteréhez. And Srinivasacharya did something a little unusual for a first meeting with someone. És Srinivasacharya valami szokatlan dolgot vitt véghez, ahhoz képest, hogy első alkalommal találkoztak. When Govinda Das offered obeisances to him, Srinivasacharya picked up his feet and put his feet on Govinda Das's head. Amikor Govinda Das hódolatát ajánlotta neki, akkor rálépett a fejére. And immediately his illness went away. A betegsége azonnal eltűnt. And he became very ecstatic.
és nagyon extázisba került. And from that point on, then Govinda Das Kaviraj became a Gaudiya Vaishnav. Ettől kezdve Govinda Das Kaviraj Gaudiya Vaishnavává vált. And he started writing padas or songs about Gora and Krishna Lila. És padákat, dalokat kezdett írni Góra és Krishna Liláról. He became very famous for his songs. És nagyon híres lett a dalairól. We have a rare book at home. It's actually 2 volumes called Pada Kalpataru. Van ez a Pada Kalpataru nevű ritka könyv, ami egy versgyűjtemény, bhajan gyűjtemény. It's one of the first Gaudiya Vaishnava songbooks. Az egyik első Gaudiya Vaishnava énekes könyv. The book is like 200 years old. I purchased it for 50 rupees. 200 éves könyv, 50 rupiáért vettem annak idején. I like old rare books. Szeretem a régi ritka könyveket. Anyway, in that book, there's 430 songs from Govinda Das Kaviraj. Minden esetre ebben a 2 kötetes könyvben 430 dala található meg Govinda Das Kavirajnak. Very probably the most famous poet in Gaudiya Vaishnavism in terms of songs. Valószínűleg dalok tekintetében a leghíresebb Gaudiya Vaishnava költő. And it was the 6 Goswamis of Vrindavan. They gave him the title of Kaviraj in recognition of his expertise in songwriting. És Vrindában 6 Goszvámia volt az, aki a Kaviraj címet adta neki a dalírásban mutatott szakértelme miatt. So, in this song that we were singing today, he explains something which fits very well with the beginning of the first chapter of the book, Embankment of Separation. Ebben a dalban, amit ma énekeltünk, mondott valamit Govinda Das Kaviraj, ami nagyon jól beleillik az Elkülönülés partja című könyv első fejezetébe. Just a little literary note. He uses an interesting word for Chaitanya Mahaprabhu. Csak egy érdekes nyelvvel kapcsolatos megjegyzés, hogy különleges kifejezést használ Chaitanya Mahaprabhura. You see the word Gora. Gora. Now, for those of you who may be editors of books, you may say this is a misspelling, but it's not. A szerkesztők itt most mondhatnák, hogy ez félre van írva, tehát hiba, de nem. We spell Gora, G-A-U-R-A, right? Mert általában ugye úgy írjuk le a Góra szót, hogy Gaura. But some Gaudiya Vaishnavas, sometimes they use this spelling. De vannak Gaudiya Vaishnavák, akik így írják. It's the same person, Ugyanarról a szeméről but it beszélünk. has a little different purport. De egy kicsit más a magyarázata ennek. Both words mean someone who's golden. Mind a 2 szó azt jelenti, hogy valaki, aki aranyszínű. But Gora, spelled like this, is a compound word of 2 words put together. De a Gora, ilyen módon leírva, az egy összetett szó, és a 2 szó, amiből áll. It means that person is a combined form of Govinda, Radha. Az a személy, aki Govindának és Rádhának az összegizése, vagy akik úgy egyesültek. And also, it's special for us. Someone who's sitting very close to me suggested this as the name for our research institute in Jagadhapuri. És emellett valaki, aki itt mellettem ül, ő javasolta, hogy ez legyen a Jagannath Puriban lévő kutatóintézetünk neve. It stands for the Gaudiya Odia Research Association. Mert ez egy ilyen akronimának működik, hogy Gaudiya Odia Kutatóintézet. So he's speaking A.J. Pudabachila in his previous birth. Az előző életében Sri Krishna Chaitanya Gora Sachira Dulal, that person who's Sachira Dulal, the wonderful beloved son of Sachimata. Sachimata csodálatos, nagyon szeretett kisfia, Nimai. A.J. Pudabachila Gokulera Gopal. In his previous birth, he was a cowherd boy in Gokul. Az előző életében tehénpásztor fiú volt Gokulban.
Gopal means a cowherd boy, and Gopal is also the name for Govinda. Gópál ugye tehénpásztor fiú, de Góvinda neve is. But that's what some people say. Ezt mondják bizonyos személyek, Keha kahe, some other people say something else. de mások mást mondanak róla. The Janaki Vallabhachila Ram, that in his previous birth he was a beloved of Janaki, Lord Ramachandra. Azt mondják, hogy Janaki kedvese volt, vagyis az úr Ramachandra. But there's some disagreement. De úgy van, nem értenek egyet egymással. Sometimes amongst devotees. Néha ez előfordul baktákkal. Some of them argue that rasgullas are better than glubjamans. Others say, no, you're a demon. Glubjamans are the best. And then they quarrel over very important things like that. Vannak olyan bakták, akik azt mondják, hogy a rasszagula a legfinomabb, mások viszont hevesen állítják, hogy a gulabjamun sokkal jobb, tehát démon vagy, mert tényleg a gulabjamun... Keha Bali, some others say, Nandalal Navagana Shyam, that he's the son of Nanda Maharaj, and that beautiful personality has a complexion like a dark monsoon cloud. Nem, ő Nanda Maharaj fia, ez a gyönyörű személyiség, akinek olyan a testének a színe, mint egy sötét esőfelhő. Purabe Kaliya Chila Gopi Premi Bora. Previously, he was known as Kaliya, or the black one. Korábban Kaliyaként, a feketeként ismerték. That's still a nickname for Lord Jagannath in Puri to this day. Sometimes they call him Kaliya, the black one. Ez még a mai napig is egy beceneve Jagannatnak igazából, a feketének hívják Kaliyának. And he was that personality who Gopi Premi Bora, who became overwhelmed, Bora, by the ecstatic love of the gopis of Braj. Ő az a személyiség, aki Bhora, akit elárasztott a gópik prémájának szeretete, aki megzavarodott ettől. And overwhelmed with that ecstatic love, Bhavya Radharvarana Ebi Hoila Gora. Ebi means now. Overwhelmed with that love of Srimati Radharani, he's become Gora, golden, Chaitanya Mahaprabhu. És miután elárasztotta őt Srimati Radharani szeretete, így most eljött ebben az aranyszínű formájában Góraként, Mahaprabhuként. Chala chala aruna noyana anurage, and tears are flowing from his eyes. Könnyek záporoznak a szeméből. His eyes are aruna noyana. They have the color of the rising sun. A szeme ilyen arunak a hajnali felkelő nap színéhez hasonlatos. Vaishnav Prabhu or Murali Krishna, who's ever behind the screen, is this on the YouTube also right now? Can you ask him? Yes? Again? Is this also on YouTube right now? YouTube also. Okay, Krishna. Okay. So he says, Napai bhavera ora hoila vairagi. So he became a vairagi. He became overwhelmed with this bhav, this love of Srimati Radharani. Vairagi lett, amikor elárasztotta őt Srimati Radharani szeretete. And he became a renunciate. És lemondott lett. The renunciation of the Gaudiya Vaishnavas is not like that of the Smartas. A Gaudiya Vaishnavák lemondása nem olyan, mint a Smartáknak a lemondása. Krishna says in Bhagavad Gita that by experiencing a higher taste. Paramdristvani vartate. By getting a higher taste, one gives up a lower thing. Krishna azt mondja a Bhagavad Gitában, hogy azzal, hogyha valaki egy magasabb rendű ízt megtapasztal, akkor fel tudja adni az alacsonyat. This is a vairagya of Sri Chaitanya Mahaprabhu and the vairagya renunciation of his followers. Ez és ilyen Sri Chaitanya Mahaprabhunak és az ő követőinek a lemondása. And what is Mahaprabhu giving up?
És mit ad fel Mahaprabhu? Sasanyasita yogita naniragnana chakriya. Krishna says in Bhagavad Gita that sannyasis, there is someone who gives up everything material. Krishna azt mondja a Bhagavad Gitában, hogy a szanyászik feladnak minden anyagit. Chaitanya Mahaprabhu is giving up something material. De Chaitanya Mahaprabhu milyen anyagi dolgot adna fel? We spoke about this a few days ago in Czech Republic on Gaur Purnima. Egy pár nappal ezelőtt Gaur Purnimán beszéltünk erről a Csehországban. His renunciation is, he speaks also in Bhagavad Gita. Az ő lemondása Mahaprabhué, és erről Krishna beszél. Vyavasayatmika buddhi ekeha kuru nandan. He says that this path of love, someone should be ekantic or one-pointed. Erről szintén beszél Krishna a Bhagavad Gitában, hogy milyen az ő lemondása, hogy valakinek Vyavasayatmika buddhi ekeha kuru nandanának, valakinek ilyen ékantikusnak, egy pontra szegezetnek kell lennie a lemondásában. Bahusaka hinantascha buddhaya vyavisainam. And those persons who are bahusaka, who are multi-branched, buddhaya vyavisainam, they're not going to make progress so well. És akiknek az intelligenciája ide-oda megy, több irányba van fókuszálva, azok nem fognak szépen fejlődni. So that verse also, in a hidden way, predicts Chaitanya Mahaprabhu. Ez a vers is egy ilyen rejtett módon megjósolja Chaitanya Mahaprabhut. Because Chaitanya Mahaprabhu, he gave up Shanta, Dasya, Sakya, Vatsalya, and he took sannyas so that he could experience the Madhurya ras of Srimati Radharani. Mert Chaitanya Mahaprabhu feladta a többi 4 rasszát, és csak a Madhurjára koncentrált. An ordinary living entity, a young boy in school, is bahusaka because his eyes are going all over the place looking at different girls and thinking of this music and this thing and that thing. Egy közönséges anyagi fiú az anyagi világban, ő bahusaka, hogy az intelligenciája ide-oda megy, mert a szemei ide-oda mennek, mindenkire különféle zenéket is szeret mindenhol. But Krishna is Maha Bahusaka. He's the most unlimitedly multi-branched person. De Krishna, ő a Maha Bahusaka. Neki megy a legtöbb irányba a figyelme. Because he's reciprocating with everyone in the universe. Mert az univerzumban mindenkivel viszonoz. With persons in Shanta ras, and persons in Dasya ras, with persons in Sakya ras, with persons in Vatsalya ras. Különböző személyekkel, akik Sánta, Dászja, Szakja és Vátszalja rászában vannak. He reciprocates with the devotees here in ISKCON Budapest. Az ISKCON budapesti baktákkal. But he also reciprocates with devotees who are Babajis and Goswamis. De a babajikkal és a goszvámikkal is. And he also reciprocates with persons who are Jains and Sikhs and Muslims and Christians. Emellett a dzsainistákkal, buddhistákkal, muzulmánokkal és keresztényekkel is. He's a busy guy. Nagyon elfoglalt személy. Even he says, Mritya Sarvaharashchaham. I also reciprocate with atheists. És mondja, hogy még az ateistákkal is a halál formájában I have a viszonzok. relationship with them. Velük is van kapcsolatom. I'm death personified for them. Én vagyok a halál megszemélyesülése számukra. So, but now he wants to understand the love of Radha. De most szeretné megérteni Rádhá szeretetét. And to do that, he has to become ekantic, one-pointed, like Radha. És ahhoz, hogy ezt megtehesse, ékantikusnak, egy pontra szegezetnek kell lennie, mint Rádhá. So sannyasi vairagi hoya brahme deshi deshi. He takes sannyas. Brahme means to wander about. Deshi deshi means from place to place. Brahme, ez azt jelenti, hogy vándorolni ide-oda. And this also has a number of meanings. És ennek is van több jelentése. One meaning is that he took sannyas and he left Navadvip and he went to Jagannath Puri and later South India. Az egyik jelentése az az, hogy elhagyta Navadvipát és elment Jagannath Puriba, majd később Dél-Indiába. But another meaning is that he's also come to Budapest and to Paris and New York. He's gone all over. A másik jelentése, hogy eljött Budapestre is,
meg New Yorkban, meg mindenhova. Pastimes are going on today. Because Vrindavan Das Thakur says, mert Vrindavan Das Thakur azt mondja, Ajapiha Chaitanya He Shabalila Kori, Jakone Jahari Kori, Drishti Adhikari, that Mahaprabhu's pastimes are going on right now, right here in Budapest. Hogy Mahaprabhu keftelései itt és most Budapesten is zajlanak, folynak. But we're unfortunate we can't see them. We think, oh, it's a nice deity. What kind of marble is he made out of? Is that Jaipur marble? De mi nagyon szerencsétlenek vagyunk, mert mi csak azt gondoljuk, hogy milyen szép murti. Tessék? Milyen szép murti, milyen márványból van. We think it's a nice deity. Mi azt gondoljuk, hogy szép murti. We don't see that sometimes he has disagreements with his brother. Mi nem látjuk, hogy néha veszekszik az öccsével, vagy bátyjával, bocsánat. Sometimes they quarrel over the prasad and the boga being offered to them. Néha veszekszenek amikor a praszádamról, a bógáról, amit ajánlanak nekik a bakták. Only for those persons who are drishti adhikari, who are very, very fortunate, they get to see that. Csak akik drishti adhikárik, akik nagyon-nagyon szerencsések, ők képesek ezeket látni. That he's not a statue. Ők nem szobrok. He's a person and his pastimes are going on right now. Ők személyek, akiknek a kefteléseik most is, itt is folynak. Sannyasi Vairagi Hoya Brahme Deshi Deshi. He became so renounced that he left India and he came to Budapest. Annyira lemondott lett, hogy otthagyta Indiát és eljött ide. Tabutana Paila Radha Premiere Ideshi. He did all this because he wanted to understand what is the love of Radharani. És mindezt azért tette, mert szerettem volna megérteni, hogy milyen Radharani szeretete. But Govinda Das says, but Tabuna Paya, he couldn't understand that love. De Govinda Das Kaviraj mondja, hogy nem tudta ezt megérteni. So he had to go to Jagannath Puri. És ezért el kellett mennie Jagannath Puriba. Govinda Dasya Kaya Kishori Kishori. There in Jagannath Puri, he got to taste this ecstatic love for Kishore, Sri Sri Radha Krishna. Ott Jagannath Puriban volt képes megízlelni ezt az exotikus szeretetet Kishore Radha Krishna felé. If you go to Chicago sometime, I don't know why you would, but if you go to Chicago, you should visit our ISKCON temple there. Ha egyszer elmentek Chicagóba, nem tudom miért mennétek oda, de ha elmentek, akkor muszáj meglátogatnotok az ISKCON templomot ott. Srila Prabhupada installed beautiful, beautiful deities of Radha Krishna. Srila Prabhupada gyönyörű, szép Radha Krishna multit avatott ott be. Kishori Kishore. És Kishori Kishornak nevezik őket. Young teenage couple. Egy fiatal tínédzser pár. And it was in Jagannath Puri that Sarupa Ramera Shani Say Rashi Bora. Then finally he got to taste the love of Radharani in Jagannath Puri. De végül Jagannath Puriban volt az a hely, ahol Chaitanya Mahaprabhunak sikerült megízlelnie in association with Sarup Damodar and Ramananda Roy. Sarup Damodar és Ramananda Roy társaságában. So in the Bhagavad Gita, Krishna explains in the 6th chapter. A Bhagavad Gita 6. fejezetében Krishna elmagyarázza. Excuse me, in the 16th chapter. Bocsánat, 16. fejezetben. Narakashyedam dvaram nasanam atmana kama krodis tata lobas tasmat etat trayam tvajet. That there's 3 gateways that go to hell. Hogy 3 kapu nyílik a pokolba. Kama, krodha, tata, lobha. Lust, anger, and greed. Kéj, düh és mohóság. So of these 3, my Guru Maharaj, he spoke about the greed of the Lord. This is the first chapter in this book. Ebből a 3-ból a Guru Maharajom az Úrnak a mohóságáról beszélt, és ez lesz az Elkülönés partja című könyv első fejezetének témája. Now, generally, greed is considered to be a bad thing.
És általánosságban a mohósságot egy rossz dolognak tartjuk. Just like our Guru Maharaj tells a story. It's a dangerous garment. Of a young boy who had some greed to get some cookies. A lelki tanítómesterem mondja ezt a történetet a kisfiúról, aki mohón sütit akar enni, kekszet. And his mother had those cookies in a jar, which had a very small mouth to it. És ilyen szorosan záródó üvegben tartotta az anyukája a kekszet, aminek keskeny volt a nyilása. So Mohan Prabhu, who likes cookies very much, you should make cookies for him. Mohan Prabhunak, Hare Krishna Nimai! Managed to somehow put his hand inside the small mouth of that jar. Szóval sikerült neki valahogy ennek a kisfiúnak a kezét betenni a kekszes üvegbe. And grabbed a handful of cookies. És egy csomó kekszet megragadott. But then he couldn't get his hand back out. De nem tudta kivenni a kezét. This is the problem with greed. Ez a probléma a mohóssággal. But greed is not necessarily bad. De a mohósság nem minden esetben rossz. We say that Loba Sadhu Sange Hari Kata. Narottam Das Thakur sings in one song. Loba Sadhu Sange Hari Kata. We should be greedy for Sadhu Sangha and Krishna Kata. Narottam Das Thakur azt mondja, hogy a Sadhu Sangára és a Hari Katára legyünk mohóak. And Rupa Goswami in his Pajavali, he says that Tattva Loyam Apimulyam Ekalam. There's only one price, only one thing you can pay to get this Krishna Bhakti Ras. És Rupa Goswami magyarázza, hogy csak egy ára van ennek a Krishna Bhakti Rasának. And that's greed. És ez a mohóság. So we'd like to speak something about the greed of the Lord. Így most az Úrnak a mohóságáról and how the Lord also has greed. És arról, hogy az Úrnak is van mohósága. And the first greed that our Guru Maharaj speaks about is the greed of Lord Vishnu. Először a Guru Maharajom az Úr Vishnu mohóságáról beszél. He wants to enjoy some yuddha ras, some mellow, some fighting. Just like young boys. Like they like to, sometimes they like to fight. Yeah, with your brother. Yes, we know. Az Úr Vishnu mohón vágyik arra néha, hogy harcoljon valakivel, mint a kisfiúk időnként azért a testvéreiddel, biztos te is. Unless they have a very saintly elder brother like you who never picks on him, right? Természetesen, ha csak nincs egy olyan nagyon szent életű bátyjuk, mint te, akik soha nem zallgatná őket. I'll have to ask them about that later. Ezt meg kell kérdeznem tőlük majd. So young men like to have some fighting sometimes. Néha a fiúk szeretnek harcolni. But there's nobody who can fight with Lord Vishnu. De senki nincs, aki elég jó ahhoz, hogy Vishnuval harcoljon. So very, very powerful. Mert ő annyira hatalmas. So he came as Varaha and as Lord Nrsingadev. Ezért aztán eljött, mint Varahadev és Nrsingadev. Now, one of the names for Lord Nrsingadev, which is found in the Vishnu Sahasranam, Nrsingadevnek az egyik neve, ami megtalálható a Vishnu Sahasranamban, is Stamba Putra. He's the son of a pillar. Stamba Putrának nevezik, egy oszlopnak a fia. And Hiranyakashipu, who had some anger issues, he was very upset with his son Prahlad. És Hiranyakashipu, akinek nehezére esett kezelnie a dühét, gondjai voltak a fiával, Prahláddal. Because Prahlad was telling all of his friends that they should go join the Hare Krishna movement. Mert Prahlád az összes barátjának azt propagálta, hogy menjenek és csatlakozzanak a krisnásokhoz. And Hiranyakashipu wanted everybody to worship him. És Hiranyakashipu meg azt akarta, hogy mindenki őt imádja. So he asked him, Prahlad, one day, he said, come sit on my lap, you're a good boy. Szóval egy nap odaültette a fiát, Prahládot az ölébe,
jó fiú vagy, gyere. Now tell me, Prahlad, what's the best thing you've learned in school? Mondjad, Prahlad, mit tanultál az iskolában? Mi a legjobb dolog, amit tanultál ott? And Prahlad was a good little boy. És Prahlad egy jó He kisfiú said, volt. Shravanam, Kirtanam, Vishnu, Smaranam, Padasevanam, Archanam, Bandhanam, Dashyam, Sakyam, Atmanave. The best thing I've learned is about bhakti to the Lord. Prahlad, aki jó fiú volt, elkezdte sorolni, Sarvanam, Kirtanam, Vishnu, Smaranam. Amit a legjobb, amit tanultam, az az Úrnak kifejezett bhakti. And Hiranyakashipu had some serious problems with that comment. És Hiranyakasipunak komoly gondja volt ezzel. And so he tried to kill Prahlad. Próbálta ezért megölni In so Prahládot. many different ways. You know the story. Nagyon sok különböző módon ismered el a But nothing történeteket, de semmi nem működött. And finally he challenged him. És végül kihívta. He said, where is your God, Prahlad? Prahlad, hol a te Istened? And Prahlad said, well, he's everywhere. És Prahlad mondta, hát mindenhol ott van. And then Hiranyakashipu said, oh, is he in this pillar? Itt van ebben az oszlopban is? And Prahlad said, yes, Father. Igen, apa. And at that time, suddenly that pillar started to glow red hot. És akkor hirtelen ez az oszlop izzó vörössé vált. And Hiranyakashipu, who didn't really believe that God was everywhere, És aztán Hiranyakasipu, aki nem igen hitte, hogy Isten bizony mindenhol ott van, just like there's some modern followers of Hiranyakashipu who also don't believe that sadhu is present everywhere along with the Lord. mint ahogy vannak olyan modern követői Hiranyakasipunak, akik nem képesek elhinni, hogy a száduk mindenhol ott vannak, And they have the mood of Hiranyakashipu. és nekik megvan Hiranyakasipu hangulata, ugyanabban a hangulatban So vannak. when Hiranyakashipu heard this comment from his little boy, he said, well, if he's in this column, then I'm going to kill him. És amikor Hiranyakasipu meghallotta ezt a kijelentést a kisfiától, akkor azt mondta, hogy jó, ha itt van ebben az oszlopban, akkor megölöm. And he picked up his sword. Felkapta a kardját, And we know that Hiranyakashipu then got a big surprise. és tudjuk, hogy nagyon meglepődött. That pillar broke in two, and Lord Nrsingadev came out. Ez az oszlop ketté tört, és kilépett Nrsingadev, az Úr This is an Nrsingadev. old painting we managed to find. This is from the 1700s. Ez egy 1700-as évekből származó régi festmény. So he's called Stambaputra. He's the son of a pillar. Így aztán az Úr Nrsingadevát Stambaputrának nevezik, egy oszlop fiának. But Lord Nrsingadev, he saw that Prahlad is getting more pleasure than I'm getting. De az Úr Nrsingadev látta, hogy hát Prahládnak nagyobb örömben van része, mint nekem. Lord Nrsingadev put Prahlad in his lap, and he smelled his head, and treated him like a loving father does a child. Mert az Úr Nrsingadev az ölébe ültette Prahládot, megszagolgatta a fejét, szeretettel bánt vele, mint a kisfiával. So Lord Vishnu had some greed that he wanted to enjoy this Yuddha Ras, this fighting. Az Úr Visnunak tehát volt az Úr Visnu arra volt mohó, hogy harcolhasson valakivel, ezt a Yuddha-raszát, hogy But it's megtapasztalja, not fair. de nem Just volt like igazságos. Nimai fighting with Gorkishore, it's not fair. He's much smaller than you. Mint hogyha Nimai Gorkisorral verekedne, mert ez sem lenne igazságos, mert Gorkisor sokkal It's kisebb. not fair for the Lord to fight with some insignificant jiva. Nem igazságos az sem, hogy az Úr valami jelentéktelen dzsívával harcoljon. So he has to send some of his personal associates. Ezért el kellett küldenie néhány személyes társát And Jai ide. and Vijay, they come. It's Hiranyakashipu and Hiranyaksha. And the Lord gets to have the pleasure to fight with them. Tehát Jai és Vijay eljöttek, mint Hiranyakasipu és Hiranyaksha, és akkor az Úrnak meg lehetett az az öröme, hogy harcolhatott velük. But then when he came as Lord Nrsingadev, another kind of greed rose in his heart. De amikor eljött, mint az Úr Nrsingadev, akkor egy másfajta mohóság jelent meg a szívében. I want to know what it's like to have a mother and father.
Arra lett mohó, hogy megtudja, hogy milyen az, amikor anyukája és apukája van I have a valakinek. mother and father, but it's a stamba, it's a pillar. Mert itt volt anyukája, apukája, de az egy oszlop volt. And there's no reciprocation. És ott nem volt viszonzás. So in all the incarnations he came in after that, he always accepted a mother and father. Ettől kezdve, az Úrniszingadévától kezdve minden inkarnációjában volt apukája és anyukája. And so then after Lord Nrsingadev, the Lord came again as Maryada Purushottam, Ramachandra. Az Úrniszingadév után az Úr tehát Maryada Purushottam a Rámacsandraként jelent meg. And in Ram Lila, he had a mother, Kaikeyi, a father, Dasarath. És a Rámlilában volt neki az édesanyja Kaikeyi, Kosalya. Kosalya and Kaikeyi. Kaikeyi is az édesanyja volt, de Kosalya természetesen, és az édesapja Dasarath. And he's famous as Dasarath Sutta, the son of Dasarath. És Dasarath Sutaként, Dasarath fiaként ismert. But in that incarnation he developed another third type of greed. De ebben az inkarnációjában is mohó lett valamire. He was able to enjoy Madhurya Ras. Volt része a Madhurya Rászában, But he took a vow, Ekapatni Brata, I'll only accept one wife. de Ékapatni Bratát tett, vagyis megfogadta, hogy csak egy felesége lesz. Mohan Prabhu, that's a good brata, good vow to accept. Only one wife. Mohan Prabhu, ez egy jó vrata, ezt megtenni. And therefore he didn't know what it's like to have a bunch of girlfriends. You shouldn't know that either. Ezért nem tudta, hogy milyen az, amikor egy csomó barátnője van az embernek, és te se tanuld ezt meg. But he developed this greed to understand what is it like to have that kind of relationship. De megjelent benne az a mohóvágy, hogy megtudja, hogy milyen az, amikor ilyen kapcsolatai is He can vannak. understand the pleasure of swakiya. Swakiya rasa, marital relationship. Értette a szvakia, a házas kapcsolat örömeit, But he didn't understand what the parakiya ras was like. de nem tudta meg, hogy milyen a parakia rasa. He had some desire for that. És megjelent erre a vágya. That swakiya ras is known as sahetuka priti, or it's priti love with a cause, with a motivation. Mert a szvakia rasa az szahétiki nek nevezett, vagyis van motivációja. Is known as hoitiki priti, love with a cause. Ez hoitiki priti, ami olyan szeretet, ami motivált. It's called patitva. Patitva means that the wife loves him because he's a husband, and it's part of the contract. You're supposed to love the husband. It's very important. Patitvának is nevezik, ami azt jelenti, hogy azért van ez a szeretet, mert a feleség tudja, hogy ez a férje, és akkor szeretni kell, ez úgy benne van a szerződésben. But he couldn't understand Ramatva. Ramatva doesn't mean Ramachandra, but Ramatva means when someone loves him just for him. De a Rámatvát viszont nem tapasztalta meg. Rámatva nem Rámachandrára vonatkozik, hanem örömöt, azt az örömöt jelenti, amikor valaki csak azért szereti, mert ő maga. That's ahaitiki priti, without any motivation. Ezt ahajtuki pritinek nevezik, aminek It's nincs parakia. motivációja, és ez a parakia rasa. So Lord Ramachandra wasn't able to understand that. És az Úr Rámacsandraként ezt nem értette meg. Because he's Maryada Purushottam. He follows all the rules and regulations very strictly. Mert ő Maryada Purushottam, az a legfelsőbb személy, aki minden szabályt nagyon szigorúan követ. And in Ram Lila, there's also some vipralamba, some separation. A Rámlilában is van valamilyen fajta vipralamba. Ravan kidnapped Sita. Rában elrabolt a Szitát. But the separation in Ram Lila is not natural, it's forced. De a Rámlilában megjelenő elkülönülés az nem természetes, hanem erőszakos. And there's no sweetness in it. Tehát erőnek erejével történt meg, és emiatt nincs benne édesség. So Lord Ramachandra, he developed
this desire to taste this parakya and this natural kind of separation. Ezért az Úr Rámacsandrában megjelent az a mohó vágy, hogy megtapasztalja a parakya rászát, és megtapasztalja a természetes elkülönülést. Now Lord Ramachandra, wherever he would go, he was very popular with the girls. Amikor az Úr Rámacsandra ide-oda ment, akkor mindig nagyon népszerű volt a lányoknál. They would go mad over him. Teljesen belebolondultak. When Lord Ram went to the Swayamvara ceremony in Mithila of Sita, amikor az Úr Rám elment Mithilába, Szitának a Swayamvara szertartására. it said, Tam Dritva Maitila Sarvaha Purandriyo Mumur Vide Rahashuchur Mahatmanam Vartana Bavahe Rago. When all the married ladies of Mithila saw him, they completely fell in love. Amikor Mithila már házas hölgyei meglátták őt, akkor teljesen beleszerettek. And they privately approached him. They said, our husbands are useless. We want to marry you. És egyénileg, magán személyként oda mentek hozzá, hogy a férjeink teljesen hasznavehetetlenek, téged szeretnénk elfogadni férjünként, hozzád akarunk menni. And Lord Ramachandra said, I'm Maryada Purushottam. I follow all the rules and regulations. És az Úr Rámacsandra mondta nekik, hogy hát én Maryada Purushottam vagyok, minden szabályt követek. I took a vow, Ekapatni Brata. I'm only going to take one wife. És megtettem ezt az Ekapatni Vratát, csak egy feleségem lesz. So I can't fulfill your desire. Emiatt nem tudom beteljesíteni a But vágyaitokat. yeyatamam prapadyante tam sataiva bhajamyaham. Krishna promises he'll reciprocate with all his devotees according to their desire. De Krishna megígéri, hogy jéjatámám prapadjanté, hogy viszonzok minden baktának a vágyával, ahogy megközelítenek engem. So he told him, look, I'll tell you what. You stick around, and in Dwarpar Yuga, if you take birth in Braj and you become gopis, I'll fulfill your desire. Figyeljetek, tudjátok mi legyen, hogy maradjatok itt türelmesen, és a Dvápara Yuga, amikor eljön, hogyha megszülettek gópiként, akkor tudunk majd ebben a kapcsolatban lenni. Similarly, when Lord Ramachandra went to Koshala and he fought with Parshuram, amikor az Úr Rámacsandra Kosalába ment, hogy Parasurámmal harcoljon, akkor hasonló dolog all történt. the ladies also fell in love with him, and Ramachandra gave them the benediction, next life you can become gopis in Braj. Azok a hölgyek is mind beleszerettek, és Rámacsandra nekik is megígérte, hogy jó, akkor a következő életetekben lehettek gópik, és akkor majd... When Lord Ramachandra returned to Ayodhya with Sita, his new wife, all the ladies, now they saw him with his consort, and it was a different kind of beauty in Ramachandra at that point. Amikor az Úr Rámacsandrát, amikor visszatért Ayodhjába a társával, Szitával, és meglátták őt, ez egy másfajta szépség, amikor együtt van a pár. They all fell in love with him, De ők is beleszerettek. but they're a little worried about making Sita angry. De kicsit aggódtak, hogy nehogy Szita dühös legyen rájuk. So they all went to the bank of the Sarayu River and started doing austerities. Ezért elmentek a Sarayu folyó partjára, és ott kezdtek vezekléseket And there végezni. was an Akashvani, a voice from the sky that said, don't worry, in your next birth you'll take birth as gopis in Braj. És ez az Akásváni, a hang az égből, mondta nekik, hogy ne aggódjatok, a következő életedekben megszülethettek gópiként. When Lord Ramachandra went to the Dandak forest, similarly the sages there fell in love with him. Amikor az Úr Rámacsandra elment a Dandaka erdőbe, akkor a bölcsek közül is voltak, akik beleszerettek. And they prayed that they could take birth as ladies so they could have Ramachandra as their husband. És ők is azért kezdtek imádkozni, hogy megszülethessenek gópikként, és az Úr Rámacsandra társai lehessenek. And Lord Ramachandra told them, look, Ekapatni Brata, if you wanted to marry Lakshman, you could have done that, but not me. És Rámacsandra csak tartotta magát ehhez az Ekapatni Vratához, hogyha Lakshmanhoz akartok menni, az rendben lenne, de hozzám.
So in Dwapara Yuga, you can also take birth as gopis in Braj. Ti is megszülethettek a Dvápara Jugában brajsbeli gópikként. Then we know in the Ramayana that after Lord Ramachandra killed Ravan, he returned to Ayodhya. És ismerjük a Rámájanát, hogy amikor az Úr Rámachandra már megölte Rávanát, és visszahozta Szitát, criticism of some low-class people, akkor alacsony rendű személyek bírálása miatt Lord Ramachandra, who as an ideal person is Maryada Purushottam, is the ideal king, he has to listen to the citizens more than he listens to his own family. Az Úr Rámachandrának, mint egy Maryada Purushottamának, mint a szabályokat leginkább követőnek, jobban kell hallgatnia az alatvalóira, mint a saját családjára. So he had to banish Sita and send her away to the forest. És emiatt el kellett küldenie Szitát az erdőbe. But as a good king, he's supposed to do yagya. De mint jó királynak kötelessége volt, hogy jagjákat hajtson végre. In yagya, you can't perform a sacrifice unless you have a wife. De egy jagját, egy áldozatot nem végezhetsz a feleséged nélkül. So they told Lord Ramachandra, you have to get Sita and bring her back. Mondták az Úr Rámachandrának, hogy vissza kell hívnod Szitát. And Lord Ram said, no, I can't do that. I banished her because they were complaining. Nem, hát ezt nem tehetem meg, hát már kitiltotta minden a panasz miatt. They didn't have faith in her. Nem volt az embereknek hitük benne. It's very painful, but I had to banish her. Ez nagyon fájdalmas, de muszáj volt kitiltanom So then they mindent. told Lord Ram, anyway, you're a king. You can marry some other girl. Hát mindegy, király vagy, vegyél el valaki mást. And Lord Ramachandra said, no, ekopatni brata, I've taken a vow. I'll only take one wife. És az Úr Rámachandra mondta, hogy nem, hát Ekapatni Bratát vettem, hogy csak egy feleségem lesz. So there was a problem. He has to do yagya, but he has to have a wife, but he sent his wife to the forest. He won't marry any other girls. Szóval ebből gond volt, hogy muszáj jagját csinálnia, de nincsen felesége, a feleségét kitiltotta, nem tud meg elvenni senki mást. So then Lord Ramachandra, he told them, you make a golden deity of Sita. És akkor az Úr Rámachandra azt javasolta, hogy készítsetek egy arany murtit Szitáról, And she can sit next to me as my wife in the sacrifice. és majd ő ülhet mellettem az áldozat alatt. And so they did that. They made a beautiful deity of Sita. Meg is tették ezt, egy nagyon szép murtit készítettek Szitáról. And Lord Ramachandra, he did a lot of sacrifices, a lot of yagyas. És az Úr Rámachandra sok áldozatot végzett, And every time he would do a yagya, he'd have a new deity of Sita made. és minden jagjához volt egy új Szita, akit készítettek. And then he kept those deities after the yagya. He put them, he had like a closet or something he put them in. És hát a jagja után betette őket a szekrénybe, tehát valami helyre. But those deities, they were really Sita. De azok a murtik ugye tényleg Sziták And voltak they mind. didn't like being stuck in the closet. És nem tetszett nekik, hogy ott ülnek a And so szekrényben. they started complaining. Kezdtek panaszkodni. Katam chasman nagrinasi, bajantir maitilasati, ardani yagyakali, susatatam karya sadhani. Why don't you accept us? We're your wife. Miért nem fogadsz el minket? Hát a feleségeid vagyunk. We're all Sita. You married us. Elvettél minket feleségül. Mindannyian Szita At the vagyunk. time of the yagyas, we were your assistants. A jagja alatt segítettünk neked. Dharmistastvam shruti daro dharmavad basase katam. Kadam grihitva tajasi tatta papam avapshasi. Look, we know about you. Everybody says you're dharmavat. You're a very religious person. Ismerünk téged, mindenki azt mondja, hogy dharmavat vagy, nagyon vallásos személy. But why you're acting like a papi, like a sinner? De miért cselekedsz pápiként, bűnösként? You accept us as your wife?
You have accepted us? You accept us? You should Accepted accept. us as your wife? Elfogadtál minket a feleségednek. You made this deities of us? You put us there at the ceremony? Elkészítetted ezeket a múltikat rólunk, oda tettél minket a szertartás alatt, az áldozat alatt, And then you stick us in the closet. aztán meg bevágsz minket a What kind of szekrénybe, behavior is that? Huh? vagy a kis kamrába. Micsoda Because of this, you're going to get some viselkedés sin. ez. Emiatt kapsz bűnös visszahatást majd. It's very difficult historically to win arguments with your wife. Tehát történelmi szempontból nézve nagyon nehéz megnyerni egy vitát a feleségeddel. And we see this in the case of Lord Ramachandra. Although he's Bhagavan God, still he was defeated by his wife. És ezt látjuk az Úr Rámachandrával, bár ő Bhagaván, maga Isten, de mégis legyőzték őt a feleségei a vitában. And he kind of shrugged. He said, Sabichinam vacha satyam. Okay. What you're saying is true. Jó, hát amit mondtok, az igaz. Yusma babargaditam chame. Ekapatni bratam hamhi. But I have this problem. I took a vow. I'm only going to have one wife. De az a gond, hogy tettem ezt a fogadalmat, hogy ékapatni vrata, csak egy feleségem lesz. And there's a few hundred of you. És egy pár száz van belőletek. So look, I'll tell you what. Tudjátok mit? He said, in Dwarpar Yuga, you can take birth as gopis in Braj. A Dvápara jugában szülessetek meg ti is, mint gópik Brajában. And Garga Samhita describes many different ladies who took birth as gopis. És a Garga Samhita nagyon sok különféle hölgyet ír le, akik mind megszülettek vajagópikként. It describes that when Matsya Avatar, he was the most hunky hunk of a fish that ever existed. Leírja például a Garga Samhita a Matsya Avatát, és hogy amikor ő eljött, akkor ő volt a legfickósabb hal. When all the little girl fish saw him, they all fell deeply in love. És a hal leányok mind beleszerettek, nagyon mélyen. And they wanted to marry him. És hozzá akartak menni. And Matsya said, look, I'm really sorry, but I'm busy, I got to save the world. Bocsánat, de most nem érek el, mert meg kell mentenem a világot. He said, I'll tell you what, in Dwarpar Yuga, you can also take birth as gopis in Braj. De tudjátok mit? Ti is megszülethettek a Dvápara jugában, gópikként Brajában. So those girly fish, they became gopis in Braj, only they had a better fragrance. Ezek a hal leányok szintén megszülettek tehát gópikként Brajában, csak akkor jobb illatuk volt. And so Krishna, he came again. Lord Vishnu came again as Krishna. He's Rasika Shekhar. Illetve Vishnu eljött még egyszer, mint Krishna, és így Rasika Shekhar lett. He had a mother and a father. In fact, he had two. Volt édesanyja, édesapja, sőt, nem is egy. And he got to enjoy Parakir Ras. Hanem kettő, és élvezhette a Parakir Rasát is. Az összes Braj gópival. But although he's Rasika Shekhar, de annak ellenére, hogy ő Rasika Shekhar, he's the precious jewel of persons who enjoy rasa. Ő minden rasszát élvező személy égköve. In Dwarpar Yuga, as Krishna, there were three types of greed which rose in his heart. Ennek ellenére a Dvápara jugában Krishnaként három dologra is mohón vágyni kezdett. Shri Radhaya pranaya mahima kiddisova vindiya sokyam chashamana bhavata kiddisambeti lobat tabhavaja samajani sachi garba sindhu harindu. He wanted to know, he had these three types of greed, three things he couldn't fulfill in Krishna Lila. Megjelent ez a három mohó vágya, három dolog, amit nem tudott beteljesíteni, mint Krishna. He wanted to know, Shri Radhaya pranaya mahima. What is the pranaya mahima? The glory of Radharani's love. Akarta megtudni, hogy milyen Radharani szeretete. And in Embankment of Separation, my Guru Maharaj later explains why the word pranaya is used and not prema. És ebben az Elkülönés Partja című könyvben a Gurudévánk hosszasan magyarázza, hogy miért a pranaya szó van itt használva, és nem a préma. Ez egy ezoterikus téma.
He wanted to know what is the pranaya mahima, the glory of Radharani's love. Tehát Krishna akarta tudni, hogy mi a pranaya mahimá, Radharani pranaya fajta szeretetének a dicsősége. He wanted to know what is it that Radharani sees in me. Szerette volna tudni, hogy mit lát bennem Radharani. And so Kim Chashananda Baba, he wanted to know what is the happiness that she gets from loving me. És a boldogságot akarta megérteni, amit Srimati Radharani kap, amikor Krishnát meglátja. Krishna, he has a position. Krishnának megvan a maga helyzete. He has a job, he has to clock in and work. Neki is kell jelentkeznie a munkára, minden reggel van egy bizonyos munkahelye. His position is he's God. És az a pozíciója, hogy ő Isten. He's known technically as Priti Vishroy, or the supreme object of love. És Priti Vishajának nevezik, vagyis a szeretet legfelsőbb tárgyának. But now there's a problem because the Priti Vishroy cannot understand the happiness, the ecstasy of the Priti Ashroy, the abode of love. Csak az a gond, hogy mint Priti Vishaja nem képes megérteni a Piti Ásrajának, a szeretet hajlékának a boldogságát. Krishna is asamurdva. No one is equal to him, no one is greater than him. Krishna asamurdva, akivel senki nem egyenlő, vagy akinél senki nem nagyobb. In terms of his position as being Rasika Shekhar, as being Priti Vishroy, the supreme object of love. Ez abban a tekintetben, hogy ő Rasika Shekhar és Priti Vishaja, a szeretet tárgya. But his Shakti, Srimati Radharani, is also asamurdva. No one is equal, no one is greater than her. De az ő Shaktiya, tehát Krishnának a Shaktiya, Srimati Radharani, ő is asamurdva, nála sincs senki, aki nagyobb lenne nála, vagy egyenlő lenne vele. In a different way, not that she's creating universes and killing demons and like that. Csak egy másfajta módon. Nem arról van szó, hogy Srimati Radharani démonokat ölne meg, vagy Srimati Radharani teremtene. Is Priti Ashray. She's a supreme abode of love. Hanem ő Priti Ásraja, és a legfelsőbb hajléka a szeretetnek. No one's love for Krishna is equal to what she has. No one's love for Krishna is greater than what she has. És senkinek nincs ugyanolyan vagy nagyobb szeretete Krishna felé, mint neki. Just as the sun cannot understand the nature of darkness. Ugyanúgy, ahogy a nap nem képes megérteni a sötétség természetét. Or ice can't understand the nature of heat. Vagy a jég nem tudja megérteni a forróság természetét. So in the same way, Krishna, who's Bhagavan, Priti Vishroy, the object of love, can't understand by his constitutional position, he can't understand what is Priti Ashray, the abode of love. Ugyanilyen módon Krishna, aki Priti Vishaja, a szeretet tárgya, a természetéből adódóan fakadva képtelen megérteni a Priti Ashrajának a természetét. So to understand that Priti Ashray, that abode of love, he has to come as a bhakta rup. És azért, hogy képes legyen megérteni ezt a Priti Ashrayát, el kell jönnie baktaként, bakta rupa. If we want to understand Sri Chaitanya Mahaprabhu, ha szeretnénk megérteni Sri Chaitanya Mahaprabhut, we have to understand the greed of the Lord. Akkor meg kell értenünk az Úr mohóságát. And what is the greed that Lord Vishnu has and how it wasn't fulfilled in Vaikuntha? És azt, hogy mire volt mohó az Úr Vishnu, és miért nem tudta ezt Vaikuntán beteljesíteni. And how he has to come as Hiranyakashipu and Hiranyaksha, as Lord Nrsingadev to kill Hiranyakashipu and Hiranyaksha. És akkor el kell jönnie Varahadevként és Nrsingadevként, hogy megölje Hiranyakshát és Hiranyakashiput. But in that incarnation he's also not satisfied. He wants a mother and father. De ebben az inkarnációban nem volt elégedett, akart anyukát, apukát. So then he comes as Dasharath Sutta, the son of Maharaj Dasharath and Kausalya. És akkor eljött Dasharath Sutaként, Dasharath Maharaj és Kausalya fiaként. And in that incarnation he also gets to enjoy Madhurja Ras.
És ebben az inkarnációban is képes volt megizdelni a Madhurya But rasszát, it's Swakiya, not Parakiya. de csak a szvakiját, nem a Because he's parakiját. taken a vow, Ekopatni Brata, I'll only take one wife. Az ékapatni vratája miatt, amit megfogadott. So because of that greed, he comes again as Krishna in Vrindavan. És akkor emiatt a mohóvágya miatt jön el Krishnaként And he Vrindávánában. relishes Parakiya Ras with many, many ladies. És sok-sok hölgyel élvezheti a parakiya rasszát. But again, this evolution of greed is there. In Krishna, he had three types of greed that he couldn't fulfill. De akkor megint megjelent egy újabb mohóvágya, itt fejlődik tovább az Úrnak a mohósága, és Krishnaként háromféle mohóvágy jelent meg benne. He wanted to understand the nature of Radharani's love for him. Meg akarta érteni Radharani szeretetének a természetét. And so in the evolution of that greed, the last limit of that greed is Gauranga Mahaprabhu. És a mohóság fejlődésében így ennek a legfelsőbb csúcspontja, ez Gauranga Mahaprabhu. And in Gaura Lila, he was able to satisfy his types of greed. És a Gaura Lilában sikerült végre beteljesítenie ezeket a mohóvágyait. So this is the beginning chapter of the book Embankment of Separation, the greed of the Lord. Ez az első fejezet ebben az Elkülönülés partja című könyvben, az Úr mohósága. We'll go ahead and stop here. Thank you all very Most much. megállunk. Shishidwanitai Vijay Garanga Ke, Srila Prabhupada Ke, Samaveda Bhakta Binda Ke, Gopremanandi, Vanchakopatarubhischa, Kripa Sindhu Vyevacha, Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namo, Ananda Koti Vaishnavebhyo. Krishna Srila Prabhupada Ki, Krishna